Sziasztok! A 2019-es évben megnéztünk már több focival foglalkozó kezdő stratégiát, míg 2020-ban bővítjük a kört, és a labdarúgás mellé felvesszük a teniszt is a repertoárunkba. Ez nem meglepő, mivel ez egy olyan sportág, ami az év 10 hónapjában minden héten pörög, illetve több írást is olvashatsz arról, hogy itt könnyebb elérni profitot a focival szemben. Általános és a Betferen lévő különbségekről állítottam nektek össze most egy videót, illetve megtudhatjátok, hogy mire számíthattok az év hátralévő részében. Kezdjük is pár alapvető ténnyel, ami egyértelműen a tenisznek kedvez. Számomra, ami az egyik legnagyobb érv mellette, az a kínálat. Fociból szerintem max. 1-2 bajnokságot tudsz követni, ha teljesen képben akarsz lenni a csapatokból, és meg akarod teremteni magadnak a lehetőséget a hosszabb távú profitra. Tehát, ha követsz 2 bajnokságot, ahol átlagban mondjuk 18-18 csapat szerepel, akkor egy héten 18 meccs lehetőséged van tippelni. Ezzel szemben, ha van egy sima ATP vagy VTA tenisztorna, akkor ott alapból 31 meccset rendeznek meg egy héten. Tehát majdnem dupla annyi lehetőséged van a fogadásra, és ez bizony nagy előny. Emellett az események eloszlása is felhasználóbarát. Míg a focinál a legtöbb meccs szombat-vasárnapra esik, és hétköznap pangás van, addig a teniszben ez hétfőtől tart vasárnapig. Illetve egy-egy játékost többször is láthatunk a héten, így nem olyan nehéz felmérni a formájukat, mint azoknál, akiket hetente egyszer. A szélesebb eloszlás segíti az élőben fogadást is. Miután a fociban gyakran van ütközés, addig a teniszben erre kisebb az esély, hiába a több mérkőzés. A másik oldalt nézve viszont a labdarúgó meccseket többnyire olyan időben játsszák, mikor az emberek nem dolgoznak, míg a teniszben ez csak a végjátéknál van így. Régebben több helyen is olvastam, hogy a végeredményre való fogadásnál alapból nagyobb esélyed van a tenisz esetén, miután 3 opció helyett csak 2-ből kell választanod. Azonban manapság a legnagyobb, illetve legmegbízhatóbb bajnokságokban több 100 olyan opció van, ahol 2 kimenetel közül választhatsz, így ez már egy elég idejét múlt elgondolás. Viszont a játék mentalitását ettől függetlenül jól bemutatja az a dilemma. Először is, a futballpályán lévő játékosok fejében ugyanúgy benne van a győzelem, döntetlen, vereség 3-as, attól függetlenül, hogy te 1x-re raktál, így 2 kimenetelt is lefettél. Ezzel szemben a teniszben a játékos vagy vereséget szenved, vagy nyer. Nincsen köztes út, nincs döntetlen. Nem tűnik annyira lényegesnek, viszont nagyon is az élő fogadás terén a játék lényege. Fucsovics Marci fogalmazta jól meg egy interjúban a 2 sportág közti különbséget. Még tavaly olvastam tőle egy meccsértékelést, amelyben röviden össze is foglalta a 2 sportág eltéréseit. A játékos azt mondta, hogy a fociban, ha megszerzed a vezetést, akkor ráülhetsz az eredményre, és kiúszhatod a 90. perc végéig. Ezzel szemben a teniszben folyamatosan pontokat kell nyerni a győzelemhez, és nem állhatsz visszavédekezni. Pontosan. Ezt tudom erre mondani, és nagyon örülök, hogy a magyar játékos ezt így felhozta az egyik interjújában. Máshogy nézve ezt, milyen lenne egy futballmeccs, ha hasonló elven épülne fel, mint a tenisz? Akkor addig tartana a találkozó, amíg egyik együttes nem éri el mondjuk a 3 gólt. Teljesen más aspektusba helyezni a sportfogadást a foci terén, és legalább ekkora most a különbség a 2 említett sportág között. A piacokat átnézve a 2 sportágban azt fogjuk észrevenni, hogy a teniszben egyedül a végeredmény piacon lehet a legtöbb esetben játszani. Ez alól van kevés kivétel, viszont nem annyira sok, hogy arra külön stratégiát építsünk. Ezzel szemben a fociban azért az 1x2 piac mellett a gólok terén is van elegendő pénz, még a közepes bajnokságokban is. Erre láthatatok már példát a korábbi videóimban. Ez nekünk egy nagyobb mozgásteret jelent a fociban, ilyen téren mindenképpen előnyben van a tenisszel szemben. Azt ne várjátok tőlem, hogy megmondom, melyik a jobb sportág fogadás szempontjából, mivel szerintem ez sportfogadó függő. Ha oda vagy a fociért, és ki nem állható a teniszt, akkor felesleges elkezdened az utóbbival foglalkozni, mivel sok időt kell befektetned ahhoz, hogy sikereket érj el.
Ehhez pedig csak meccsek nézésével és otcok tanulmányozásával jutsz közelebb, így szeretned kell nézni az adott sportot. Én mindkettőben szeretek tevékenykedni, de vannak olyan időszakaim, mikor egy pár hétre vagy hónapra el kell tennem az adott sorozatot, mivel érzem, hogy kell egy kis pihenés. A lényeg továbbra is az, hogy a sportfogadási portfóliódat szélesítsd, és minél több stratégiát tudj alkalmazni olyan meccsekre, ahol tudod, hogy mi fog történni. Én ebben próbálok téged segíteni ebben az évben is, különböző stratégiák bemutatásával és tesztelésével. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot rá, illetve ha még nem követed a csatornát, de érdekel a következő adás, akkor mindenképpen iratkozz fel. Mivel a teniszszezon most indult be, ezért nem meglepő módon a következő videóban az egyik kedvenc tenisz stratégiámat mutatom be majd nektek. Egyelőre most ennyi, mindenkinek sok sikeres fogadást, sziasztok!